Sziasztok gyerekek! Egy szomorú és kis bizarr hírt olvastam. Angliában egy fiatal hölgy, hát 20-valahány éves lehetett, elment a fodrászhoz, a fodrász elrontotta a frizuráját, és ő pedig elkeseredésében öngyilkos lett. És könnyű azt mondani, hogy ugyan hát már miféle csacsiság egy frizura miatt öngyilkosnak lenni, de gyerekek, ha belegondoltok és egy kicsit körbenéztek, akkor mindenki láthatja, hogy a korunk pestise az, hogy a mások véleményének akarunk megfelelni. Pedig itt a tanító előttünk Jézus, aki azt mondta, hogy nem vásárolok dicsőséget emberektől. Őt nem vitte el se az, amikor bevonult Jeruzsálembe, és olajfágakat terítettek elé, és az se vitte el a céljától, amikor megköpködték és gyalázták, és azt mondták, hogy találd ki, hogy kiköpött le bekötött szemmel, és tövis koronával kellett neki. Ő akkor is azt mondta, hogy jeruzsálemi asszonyok, ne engem sirassatok, magatokat sirassátok. Aki így beszél, az vagy nincs a tudatánál, vagy pedig valami nagyon nagy titkot tud. És Jézus nagyon nagy titkot tudott. Ugye ő elérte a teljes szabadságot, a teljes igazságnak a birtokában volt. Ego sum via veritas et vitae, én vagyok az út, az igazság és az élet. Az ő szellemének kell belénk költöznünk, és nem azt kell állandóan félszemmel lesnünk, hogy ki mit szól hozzánk. Én sem vagyok ettől teljesen mentes, nekem is fáj a szívem, hogy a Királyi Körömpörkölt című filmet 24 000 vagy 20.400-an megnézték már, és ugyanakkor a Jóistenről szóló filmeket meg mint 50, jó, ha 50-en megnézik, valamelyiket csak 12-en, de sajnos az ember betegesen függ a külvilágtól, és állandóan azt lesi, hogy ki hogyan reagál, és kinek mi a véleménye, és igyekszik arra megfelelni. Persze aztán ebben benne vannak az úgynevezett véleményformáló médiák is, amelyek ugye próbálják a tömegeknek a véleményét befolyásolni, és hogyha ugye nagyon sokan egyféleképpen bégetnek, és az ember meg egymaga csak mekeg, akkor önkéntelen, ugye kellemetlenül érzi magát, mert ugye egységben az erő, és az ember azt hiszi, hogy netántán a bégetés a helyes, és a mekegés a helytelen, pedig mindez csak szemlélet kérdése. Van egy nagyon jó kis keleti történet erről, és ezt mindenféleképpen el kell mondanom nektek, hogy a sivatagban egy férfi ül egy szamáron, és mellette jön a 10-12 éves fia, és hát ott poroszkálnak a sivatagban, és jön szembe egy másik arab, vagy beduin, vagy nem tudom, miféle nemzetiségű ember, és azt mondja a férfinak, hát miféle ember vagy te, egészséges ember vagy, és a gyereket hagyod, hogy ott sétáljon melletted, azt mondja, őt gyalogoltatott, te meg fönnpöfeszkedsz a szamáron. Hát az őrge azt mondja, hú, tényleg ennek igaza van, leszáll a szamáról, és fölülteti a fiát a szamára, és ott gyalogol mellette. Megint jön egy férfi, és azt mondja, hogy hát miféle egy gyerek vagy te, ott vagy neked aztán egészségesen a lábad, még kipihent vagy, és apád sétáljon melletted a homok, ő tapossa a homokot, te meg ott ütögész a szamár hátán. Hát az őrge fogta magát, és azt mondta, hogy hát igen, azt mondja, tényleg, hát fölülök én is a szamára a gyerek mögé, és aztán ketten együtt mentek. Hát ugye a ló is ugye úgy van kiképezve, hogy önmagát elbírja, és egy 5-600 kilós lóhoz képest egy 80 kilós ember még nem jelent túl nagy terhet, de a szamár az kisebb is valamivel. Na most ugye ketten ráülnek, az már azért lehet, hogy az neki elég nehéz teher, meg csökönyös állat is. Jön valaki szembe, és azt mondja, hogy hát micsoda emberek vagytok, ti micsoda kegyetlenek vagytok, hogy ketten ültök arra a szamára, eltörik a gerince, és akkor fogja magát a férfi, és leszáll a szamáról, leveszi a gyereket is, és szépen ketten mennek a szamára, és hát jön egy
még egy férfi, és azt mondja, hogy azt mondja, hát ti mit csináltok? Ott a Szamár, azt mind a ketten csak gyalogoltok mellette, mi ez? Wellness van itt a Szamárnak. És azt mondja a férfi, hogy hát nézd, azt mondja, az első jött, az ezt mondta, a második azt mondta, utána ez ezt mondta, ez meg ezt mondta, és azt mondja, ti meg azért nem jöttök a Szamár, hát akkor miért nem veszitek nyakatokba a Szamárnak? És így jár mindenki, aki mások véleményére hallgat, és a mások elképzelésétől akar függeni, hogy a szamarat veszi a nyakába. Gyerekek, nem könnyű eljutni a teljes függetlenségig, de legalább ne függjünk betegesen a mások véleményétől, és éljük meg azt, amit mi magunk akarunk, és persze vannak társadalmi törvények, nem tudom, amiket célszerű, ha betart az ember, mert aki ellop egy üveg pálinkát vagy egy csokoládét a boltból, annak következménye van. De ne azért hagyjam ott a polcon, mert félek a következménytől, hanem azért, mert én úgy érzem, hogy nekem nincs szükségem rá, hogy én ingyen vegyek el valamit, és ki tudok fizetni érte pénzt. Sziasztok, gyerekek! Hello!